Kedves ifjú pár, kedves vendégek! Minden szerelemnek van egy története. Az első találkozás, az első érintés, az első közös csók. Az, hogy a ti szerelmetek hogy kezdődött, azt csak ti tudjátok. Az, hogy hogyan ér véget, azt soha ne keressétek. A mai nap nem egy célállomás, nem valaminek a vége, sokkal inkább valaminek a kezdete. Egyszer tőlem is megkérdezte valaki, hogy számomra mit jelent a szerelem. Én azt mondom, hogy a szerelem vagy a házasság az olyan, mint egy egyszerű, törékeny, szálvörös rózsa. Ahol együtt van a szár és együtt van a nyílás. Így szép a maga apró kis dűséivel együtt. De az életben, a szerelemben vagy a házasságban tudjuk, hogy néha jönnek viharok, néha jönnek problémák, jönnek kudarcok, jönnek fájdalmak, és jönnek olyan pillanatok, amikor azt gondoljuk, hogy minden csoda elfogy, vagy amikor azt gondoljuk, hogy megtörünk, és nem vagyunk elég erősek. De mi, akik itt vagyunk a teremben, mindannyian értetek vagyunk itt. Mindannyian azért vagyunk itt, mert hiszünk bennetek, és hiszünk abban, hogy meg tudtok maradni olyan szépnek, mint a szerelem egyik legszebb jelképe, egy szálvörös rózsa. Mert ha valaki tetszik, a világot leszakítjuk. De ha valakit szeretünk, a világot ápoljuk, öntözzünk és vigyázunk rá. És vigyázzatok egymásra akkor is, ha zene egyszer elcsendül, ha fényképeket belepi a por, ha nem lesz körülöttetek tömeg és csillogás, csak ti ketten egymásnak. Mert a legnagyobb ajándékot nem a kéznek, hanem a szívnek kell adni. Ezekkel a gondolatokkal kívánok magam és valamennyi vendégség nevében nagyon sok boldogságot az ifjú párnak. Hölgyeim és Uraim, hatalmas nagy tapsot kérünk szépen, hiszen kezdetét veszi az ifjú pár nagy nyitótánca. Hadd halljuk a tapsot! For I can't help falling in love.
az ifjú pár.